No hát ismét új hajnal hasadt, azért tegnap sikerült kicsit leégni itt az orromon, és a kezemen is, úgyhogy aloe vera kúra van ma, és strandidő van, végre kisütött a nap, a legnagyobb szomorúságomra, úgyhogy muszáj lesz strandra is menni, de hát most tényleg megpróbálnék azért a naptól a lehető legtávolabb maradni. Az eső az ugyan nem esik, de az esernyőt mégis felhúztam, mert jól leégett a nyakam tegnap, hogy próbálom magam védeni. Szóval két fakultatív programos napközébe iktatott, strandos pihenőnap van éppen. A Phuketi éjszakai nyüzsi központi helyszínén, a Bangla Roadon vonulunk le a strandra, ahol csak lehet árnyékban, minden másodperc fáj, amikor nap éri a bőrömet. A strandon a szokásos módon 100 bátért, azaz 800 forintért lehet fejenként nyugágyat és a hozzájáró napernyőt bérelni. Napernyős fiú azonban kérésre mást is tud hozni, például egy életmentő korsó sört jéggel. Tulajdonképpen semmi kedvem a strandoláshoz, de ha már itt van az ember, csak nem fogok a hotelszobában elbújni a nap elől. Egyre inkább kezdte felcsigázni az érdeklődésemet a beach egyik látványos program lehetősége, a parasailing, amikor egy motorcsónakkal húzzák az embert egy ejtőernyőn a magasba. A nap folyamán megfigyeltem, hogy ennek két fajtája van. A szingli megoldás, amikor egyedül vagyok fent, ez a veszélyesebb, ezért ezt csak kint a nyílt vízen csinálják. A másiknál a parton érünk földet, ehhez azonban egy segítő is kell, aki legnagyobb döbbenetemre mindenféle védőfelszerelés nélkül ugrik fel az ejtőernyőre, hogy a saját súlyával irányítsa azt. Megszületett tehát a döntés, bevállaltam a mintegy 10 000 forintos költséget ezért a 3 perc élvezetért. Rámadták a hevedert, és jól megszorították, nehogy baj legyen, rámadták a mentőmellényt is, és alig pár másodperc múlva már a magasban is voltam. Tényleg hihetetlen, hogy ez a fiú milyen gyakorlott mozdulatokkal ugrott fel az ejtőernyőre a nyakam fölé, és nincs is tisztában teljesen, hogy milyen veszélyes az, amit csinál. Hibázni itt csak egyszer lehet. Szó szerint egyszer egy életben. Aki itt van tehát felettem, még sosem hibázott, hiszen itt van él. Maga az élmény fantasztikus, a motorcsónak olyan messze van, hogy a hangját nem is lehet hallani, szinte teljes csendben suhan odafent az ember a levegőben, csak a szél hangját hallani. Alig barátkozik meg az ember az élménnyel, hogy odafent van, már fordul is a motorcsónak, és indulás vissza a partra. A leszállás a legizgalmasabb, keményebb földetéréstől tartottam, de a vége egy nagyon sima leszállás lett, hála a nyakam mögött ugráló fiú ügyességének. Itt még egyszer a leszállás egy másik szögből. Tényleg fantasztikus élmény, de hiába ajánlottam Ralfnak vagy Manónak, ők ezt inkább a legközelebbi Phuketi látogatásunk idejére halasztották.